A gyermekek megváltó imája. Hello, barátok! Különleges imát tanulunk, hogy közelebb kerüljünk Jézushoz. Az ima azzal kezdődik, hogy elismerjük bűnösségünket. Ez normális. Hiszünk, hogy Jézus a kereszten halt meg, hogy megmentsen minket. Jézus bocsánatát kérjük bűneinkért. Ez egy különleges pillanat. Jézus előtt megnyitjuk szívünket, hogy szeretettel töltsön el. Jézus Úrnak és megváltónknak tekintendő. Ez egy nagy döntés. Köszönjük Jézusnak a bűnök megbocsátását és az örök életet. Adjunk hálát. Öröm és remény időszaka. A megváltó ima összeköt minket Jézus barátiként. Milyen gyönyörű! Jézussal bármikor beszélhetünk. Barátok! Ő figyel ránk. A barátság ajtaját megnyitó kulcsra hasonlít. Hittel és bizalommal mindig fordulhatunk Jézushoz és beszélhetünk vele. Megosztjuk az imát barátainkkal, és Jézusról beszélgetünk. Bibliai történetek és mesék segíthetnek a tanulásban. Jézus szeretetének és jóságának megismerése soha nem korai. Mindenki része lehet a gyönyörű üdvösség történetének. Jézus elfogadásával nagy család tagjaivá válunk. Tanít minket, hogy legyünk kedvesek és törődjünk egymással. Az üdvösség imája reménnyel és fénnyel teli ajándék. Ne felejtsd el imádkozni és minden nap megnyitni a szíved Jézus előtt. Az üdvösség imája egy csodálatos kaland kezdete Jézussal. Szeretetünket sokféleképpen kifejezhetjük, például művészeten keresztül. A Jézusról való éneklés és hírmegosztás örömünk része. Barátokként megosztjuk, amit tanulunk, és együtt növekszünk Jézus szeretetében. A hitélet közössége kölcsönös támogatás helyszíne. Jézus örökre velünk van. Nem vagyunk egyedül. Az élet Jézussal izgalmas kaland, tele örömmel és szórakozással. Bármikor és bárhol beszélhetünk vele. Tehát amikor végeztél, ne felejtsd el, hogy Jézus mindig szeret és törődik veled. Köszönjük, hogy ma itt voltál. Hamarosan találkozunk. Viszlát! A megváltás imája. Uram Jézus, tudom, hogy bűnös vagyok. Hiszem, hogy a kereszten meghaltál értem, hogy megmentsz. Ebben a pillanatban kérem, bocsáss meg minden bűnömért. Szívem megnyitom neked. Jézus, légy a szívemben. Elfogadlak téged Uramnak és megváltómnak. Jézus, köszönöm a bűnök megbocsátását és az örök életet. Jézus nevében. Ámen. Bibliai történetek, tanítások és Jézus példázatai. Gyere és hallgasd meg Jézus inspiráló szavait a Spoken Verse of Jesus.com-on.